napon megkezdjük a 2016-17-es bajnokságnak a menetét. Az elején, tehát az első rendezvényünkön egy kis ünnepléssel és egy kis búcsúzkodással kezdünk. Legelőször köszöntjük a 2015-16-os bajnokságban egyesületünk legjobb csapataként a serdülő csapatunkat, U16-ot, amely a megyei bajnokság déli csoportjában a második helyen végzett. Név szerint sorolom őket és felkérem egyben Pirtyák Zsolt polgármester urat, egyesületünk elnökét, és Mosberger Pali bácsit, csapatunk örökös edzőjét, hogy adják át az érmeket. Bajcs Balázs, Jakócs Máté, Nagy Dominik, Nyári Szabolcs, Hutvágner Kristóf, Nyári Tibor, Törmendi Lajos, Berta Gábor, Gregus Roland, Horváth Márk, Bajcs Martin, Szülő Máté, Linkovics László, Reisinger Győző, Mohai Ferenc, Rácz Dénes, Németh Ákos. Ákosnak külön is gratulálunk, hiszen 61 góljával a legeredményesebb játékosa volt csapatunknak. Valamennyiötöknek szeretettel gratulálunk, és kívánunk a jövőben is nagyon sok sportsikert, szerezzetek még a lajosi csapatnak továbbra is sok-sok sikert és dicsőséget. Hát ahogy egyszer minden messze közel ér, úgy elérkezik az a pillanat is, amikor egy játékos pályafutás a végéhez ér. A mai napon két legendás játékosunktól búcsúzunk, Csulik Zoltán és Kajári Gergő hát szögre akasztja a stoplist, illetve a kapuskesztyűt. Természetesen nem a sporttól és a csapatunktól, egyesületünktől nem fognak teljesen elszakadni, hiszen Zoli már is az első csapat edzője, Gergő pedig a öregfiúk csapatában újra mezőnyjátékosként kápráztatja el a nagy érdeműt, remélhetőleg. Mindkét játékos példás, nagyon hosszú pályafutást tudhat magának. 12 éves korukban kezdtek a serdülőben, ha jól emlékszem az én edzőségem alatt, és nagyon gyorsan lépkedtek előre a ranglétrán, hát valószínű jó volt az indítatásuk. 17 éves korukban már az első csapat keretében fociztak, és Zoli megszakítás nélkül 24 évig taposta itt a Lajos-Komárami gyepet, Lajos-Komárami színekben. Gergő is több mint 20 évig volt a kapusunk, akit időközben édesapjához hasonlóan a sors bekényszerítette a kapuba, természetesen ott is maradt. Mindannyiuk pályafutása példaértékű volt, kívánok nekik további sok sportsikert, nagyon jó a családi életükben, nagyon jó egészséget és sok boldogságot. Köszönjük, fiúk! Nagyon szépen köszönjük a pólót a Pali bácsi. Ne térjük meg, nagyon szépen köszönjük. Maradtok még egészségetekkel.
Köszönjük szépen, hát innentől a játéké lesz a főszerep. Fúj, bíró! A kedden csapatunk nagyöregje, az örök technikai vezető, az örök munkás, aki örökké a csapatért dolgozott, remélem még nagyon sokáig fog dolgozni. Leiser Feri alias Robi betöltötte kedden 65. életévét. Kívánunk neki még nagyon-nagyon-nagyon hosszú éveket, és sok sikert érjen meg itt a Lajos Komáromi sportpályán, és nagyon sok boldogságot, jó erőt, egészséget kívánunk neki, majd a mérkőzések után természetesen kocintunk a szülinapjára. Köszönöm!
ringsum. So lautet der Titel des historischen Schauspiels unseres Heimathistorikers Rudolf Münch. Es wurde anlässlich der 750-Jahr-Feier 1995 hier aufgeführt. Vielen Dank an alle Spender. Stay
Kamerun. Kondition haben sie gut, oder? Kann ich sagen, nochmal einen richtigen Beifall. So, jetzt gibt es eine ganz kurze Umbauphase. So eine Bulle auf oder ins Café, wo ich die schöne Frau auf der Straße sehe. Ganz gut sitzen rein in den kalten Pool und mit keinem Lächeln, ziemlich cool. So dann bin ich drauf und ab zur Liegewiese, wo ich für mich und Lisa eine Liege. Wir lassen uns gehen und wir lassen uns warten. Alles ohne kann eine Weile warten. Und wenn nichts los will, wie es hinten hat, dann kippen wir zu Hause, sind gesamt ins Bad. Im Radio spielen sie den Sommer hin. Wir singen in der Badewanne mit. Jetzt ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Es ist Sommer, egal ob man schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Sonne darf auf und ab ins Cabrio. Doch ich hab keins. Wenn sie Katzennummer nur in der Garage steht. Manchmal, wenn ich das Wetter sehe, wie die Wahlfantasie und die Wetterfee. Ja, das erste Lauf von meiner Aggression. Obwohl ich weiß, was bringt das schon. Ganz sehr und dass sie Energie in den Wahnsinn springt. Ich hab mir über meine eigene Wetterlage. Ich will immer wieder sagen, jetzt ist Sommer, egal ob du schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht. Es ist Sommer, egal ob du schwitzt oder friert. Sommer ist, was in deinem Kopf passiert. Es ist Sommer, ich hab das klar gemacht. Sommer ist, wenn man trotzdem lacht.
Leute, nein, halt einmal, schmeiß mich gleich am Anfang. Die nachfolgenden Sendungen verzögern sich. Er sagt, es gibt keinen ähnlichen Tag, der Heim ist da, wo man ihn mag. Er sagt, das Leben war die höchste Freude, was nur sagt er keine Morgen. Er sagt, die erste ist schnell geschlagen, sagt, die zweite zieht sich an, bei der dritten sagt er, stellt das Licht mir an, dass ich nochmal von vorn von der Kuh. Er sieht der ersten ihr Blut an der Wand, er sieht die zweite auf seiner Hand, die dritte sieht er immer, sie sticht er ins Auge und er schickt ein Gebet in den Himmel hinauf. Ihr lieben Blutsauger, ihr wollt's auch nur leben und die Taler von mir wirklich gern muss hergehen, und zwei Bitchen will sie einschufen, sonst der Schwurwerk, aber ich such's nicht so big. Bitchen, bis ich eingeschlafen bin, was ein Bitchen bis ich eingeschlafen bin, sonst erschlag ich euch sonst nicht so bin. Sein Hirschschernbuffer vors Gesicht, Edelnogel neigeschnitten und jetzt ein Leben ist nun nichts. Also, ich bin kein Freund von Streit und Zank. Zack, Nogel, Hirschschernbuffer, sei Hand auf die Bierbank. Sprüht auf, der Edelnogel vergeht nur Tau. Sprüht auf, Blumen von der Wand und es folgt vorm Bauch. Sprüht auf, der Ohne zieht und aus und der Fleisch schreit laut. Sprüht auf, du in der Hand zu laufen.
Sztárportré most következik. A műsorvezető Molnár Szabolcs. A műsor mai vendége Marót Viki, énekesnő. Köszöntelek, szia! Szia! Megismerhetünk téged? Megismerhetünk téged? Micsoda kérdés ez? Hát úgy érzem, hogy igen. Igen? Igen. És mennyire engedett, hogy megismerjen téged például akár mondjuk a tévénézők tábora, a rádióhallgatók tábora, vagy az utca embere, vagy mindenki, mennyire? Én úgy érzem, hogy például, hogyha az utcán összetalálkozom valakivel, aki megszólít, akkor én nagyon őszintén beszélgetek vele, mint ahogy úgy érzem, hogy veled is nagyon őszintén fogok beszélgetni. Nyilván vannak olyan témák, amikről lehet, hogy nem szívesen beszél bővebben az ember, de ezt úgy is jelezni fogom. És hogyha az utcán tényleg megtörténik mondjuk egy séta, tudsz még sétálni például, egyedül is sétálni, vagy gyermekeddel, ha sétálsz, mondjuk kettesben? Persze. Kettesben sétáltok, és akkor valaki mondjuk szól, hogy ne haragudjon, fiatalasszony, egy pillanat. Akkor őszintén bármi a folytatás, meg tudsz állni? Meg természetesen, bár hogyha a kisfiam is ott van, akkor ő azért egy ilyen 5-10 perc után már mondja, hogy anya, most már fejezd be a beszélgetést, és menjünk. De milyen türelmes, 5-10 percet kíván. Bizony. És addig csöndben nem is mondogatja, hogy anya, menjünk már. Dehogy nem. Azt mondogatja, de amikor már azt mondja, hogy most már fejezd be a beszélgetést, akkor érzem, hogy ott már lassan elpattan a cérna, és valami őrült mutatványt csinál majd. Na és akkor ő is egyébként tud mosolyogni? Belül is és kívül is? Én úgy érzem, hogy ő egy nagyon pozitív kisfiú. Egyedül akkor ijedtem meg egy kicsit, amikor beirattam egy angol nyelvű óvodába. Ez volt bölcsi után ugye a nagy előrelépés, hogy ő nagy óvis lett, és úgy gondoltam, hogy milyen jó már óvodáskorban elkezdeni az angolt. És hát nagyon-nagyon sok gyerek volt, nagyon kevés figyelem jutott rá, és ezért ők még amikor óviba kerülnek, akkor nagyon-nagyon picikék, és nagyon nagy figyelmet igényelnek, és akkor ott szomorúnak láttam, és onnan ki is vettem, abból az óviból kivettem. Úgyhogy akkor láttam egyedül azokon a napokon szomorkásnak, de egyébként mindig vidám, és mindig kacag, és ilyen szójátékokat mond, és együtt nevetünk, meg mindenféle óriás méretű bogarakat gyűjt. Élve? Igen. És utána is élve maradnak a bogarak? Igen, nagyon vigyáz rájuk, igen. Pont a múltkor 2 orrszarvú bogarat és egy szarvasbogarat szedett, és így pakolgatta a kezére, és akkor úgy ment, meg ügyködött, meg ad nekik, nem tudom, vizet, ilyen cukros vizet, meg gyűjt nekik leveleket, és akkor így megágyaz nekik, úgyhogy eljátszogat a bogarakba, és aztán el is enged, és ez egy rituálé, hogy visszaengedjük őt a természetbe egy nap múlva. Mindegyiket elengedi, vagy előfordulhat, hogy néha esetleg egy szarvasbogár megjelenik mondjuk a hálószobában? Megtörténhet ezek alapján, gondolom, hogy mész haza ma. Van, hogy elszabadul, igen. Egy orraszarvú bogár, azt nem ismertem annyira. Annyira cuki. Én egyébként nagyon félek a bogaraktól. Úgyhogy a szarvasbogártól ilyen sikító frászt kapunk körülbelül, de az orrszarvú bogár az nagyon kedves és nagyon lusta állat, tehát nem nagyon repül. Úgyhogy összebarátkoztam az orrszarvú bogarakkal, viszont nálunk Érden ilyen óriás méretű bogarak vannak, tényleg, úgyhogy még a darazsak is ilyen ekkorák, őrült nagyok, és volt, hogy berepült a hálószobába, és az nagyon ijesztő volt. Sikítoztál? Elnézést, hogy sikítoztál a hálószobában a darázs miatt. Igen, bocsánat. Igen. És a színpadon jön? Akkor is. Ott is van, hogy jön. Akkor nagyon furcsa torna mutatványokat végzek a színpadon. Hirtelen egy mozdulat. Igen, pont most szombaton volt egy fellépésünk Kőbányán, és ott igaz nem darázs, mert az esti fellépés volt, de valami óriási nagy cserebogár belerepült a hajamba.
Úgyhogy mondjuk akkor nagyon koncentráltam arra, amit csináltam, és csak így kisöpörtem, vagy próbáltam kisöpörni a hajamból, és a vokalista lányok mondták, hogy ez tényleg óriási volt, tehát hogy ők nagyon megijedtek. De egyébként van, hogy legugolok, elszaladok, körbeszaladom a színpadot, mert annyira nagyon félek. Egyébként lehet, hogy meg lehetne beszélni, hogyha színpadon történik ilyen, akkor megbeszélnétek a zenekarban, hogy akkor valaki mindig oda megy, és Viki hajából kiveszi. Vagy ha Vikire rárepül, nem tudom, ide, mondjuk tényleg a vállára egy óriási nagy valami, akkor oda megy, és elviszi, vagy elpöcköli. Igen, erről már volt szó, csak mindenki fél. Mindenki fél. De hát, ahogy szoktad emlegetni, Nova bácsi például, ő nem fél, gondolom. Nova bácsi nem, ő megfogja a bogarakat, csak ő... Nem tud eljönni a hangszertől. Igen. Ez a legnagyobb. Egy hangszerrel együtt megindul. Leült. Oké, na most egyébként téged mindig egy vidám lányként lehet látni. Mindig? Nyilván nem, tehát nyilván én sem vagyok robot, meg nekem sincs mindig jó kedvem. Én érdekes, a robotok egyébként lehet, hogy tényleg a jövő robotjai mindig vidámak. Igen, az nagyon jó lenne. Gondolod? Igen. De csak jobb lenne, ha a robot is néha sírna velünk együtt, nem? Hát igen, akkor feltételezhetnénk, hogy neki is vannak érzelmei, de igen. De nyilván nekem is vannak szomorú pillanataim. Vagy órák, vagy hetek, vagy hónapok, vagy évek? Van ilyen, igen. Jaj, de nem akartam így belemenni, csak évek? Évek, hát igen, mert például a bátyám 2008-ban halt meg, és azóta minden nap gondolok rá, és minden nap egy kicsit szomorúsággal is eltölt, hogy már nincs, de ugyanakkor mindig próbálok arra gondolni, hogy annak kell örülni, hogy eddig is volt nekünk. Hát, hogy megadatott egyáltalán, hogy volt, és hogy milyen hosszú ideig volt. Egyébként tényleg lehet valahogy így felfogni. Igen, úgyhogy mindig próbálom a pozitív oldalát nézni. 2008-ig volt Flipper öcsi? Igen, 2008-ig volt. De annak is örülök, hogy legalább visszanézhetem a felvételeit, és hogy én még hallhatom a hangját, mert ez nem mindenkinek adatik meg, hogy bárki, aki elmegy a családjából, azt vissza tudja nézni, hogy vissza tudja hallgatni. És akkor ott például lehet, hogy abban az évben, meg még a következő évben is, ott tényleg konkrétan szomorú éveid voltak? Igen, de a mai napig azt mondom, hogy most már megpróbáltam elengedni őt, és elfogadni, hogy ez az ő döntése volt. De ettől függetlenül, ha rágondolok, akkor természetesen még mindig nagyon szomorú vagyok. És így mondod, hogy az ő döntése, hogy már megengedte, hogy ne akarjon élni, mondjuk így? Igen, én így gondolom, így érzem, mert amikor ugye 1 hónapig volt kórházban a halála előtt, és akkor majdnem minden nap mentem hozzá. Egy nap maradt ki, amikor pont fellépésem volt. De egyébként minden nap benn voltam nála, és voltak jobb pillanatai, amikor lekapcsolták a lélegeztetőgépről, és felültették, és mondjuk beszélni nem tudott, és írni sem, mert a kezébe adtam papírt meg tollat, mert nagyon akart valamit mondani, de nem derült ki, hogy mit, nem tudta leírni, nem volt annyi ereje, és akkor így a szemébe néztem, és mondtam neki, hogy meg fogsz gyógyulni, és mondta, hogy nem, így ingatta a fejét, hogy nem. Akkor ő már eldöntötte, ő már tudta, hogy nem. Hiszek abban, hogy megérzi az ember ezt. Eldöntötte, és te is elfogadtad akkor? Hogy ha ő mondja, akkor tiszteletben tartom, mondjuk elfogadom, vagy pedig akartál egy még nagyobb erőt adni neki, hogy ő vegye észre azt az erőt, amit te képviselsz, mondjuk így ez utóbbi. Igen. Ez utóbbi. Nem nagyon fogadtam el, még aznap sem, amikor az utolsó napon benn voltam nála, és az orvos félrehívott, és mondta, hogy lassul a szívverése, olyan, mintha nem itt járna, dobol az ágy szélén, és tényleg olyan, mintha már
nem itt ebben a világban lenne, és akkor emlékszem, hogy így az orvos szemébe néztem, és elnevettem magam, és mondtam, hogy persze, mert jobban lesz, most már meg fog gyógyulni. És nem mondott semmit, csak mondta, hogy ha akarom, akkor ott töltetem az éjszakát, vagy bele lehetek. Egyébként ez érdekes kettőség, most rajtam is végigfutott a bizsergés is, mert mind a kettő variációt el tudom én is képzelni. Egyrészt, hogy az óriási nagy erejű hit és még ilyenfajta dolgok egyszerűen megteszik a csodát, hogy tényleg felül már mindenki azt mondta, hogy nem, és tényleg jobban lesz, és tényleg megéli a másnapot és a következőt is, és már egy-egy szót tud mondani. Igen. És aztán kisétál, és utána majd köszönöm, Vikikém, hogy mindig segítettél, mert én már tényleg elengedtem, mondja ő, hogy ez is meg tud történni, meg a másik oldal is. Mit mondott ott? Most azt mondod, hogy nem tudta elmondani, de gondolatban biztos elmondta, tehát akár gondolom, ha most arra gondolsz, hogy ő ott mit mondott, bár lehet, hogy nem tartozik mindenkire, ha nem tartozik, akkor nem mond, de ha tartozik, akkor kérdezem, hogy mit mondott ott, vagy mit akart ott mondani neked? Akkor ezen az utolsó délutánon szerintem nekem már semmit nem akart mondani, már akkor tényleg nem volt ott. Ő addigra szerintem ő már csak azt akarta, hogy elfogadjuk, hogy elengedjük. Vagy akkor előtte, mert mondtad, hogy volt, vagy mindig valamit akart mondani, csak nem tudta elmondani, meg nem tudta leírni. Ja, értem. Nem tudom, szerintem biztos azt akart elmondani, hogy mennyire szeret minket, és hogy ne haragudjunk rá, hogy ennyire tönkretette az életét. De lényegében egy picit mondjuk a végét mondjuk megrongálta egészségileg, mert most azt mondod, az életét tönkretette. Én most az ő nevében, ha szabad egy kicsit kiállok, hogy nem ment az tönkre, ott a végén lehet, hogy egészségügyileg egy kicsit mondjuk kevésbé figyelt magára, de egyébként... Hát az öcsi alkoholista volt. Tehát azért 20 évet majdnem végigivott. Úgyhogy nem kicsit romlott meg az egészsége, mert ott a kórházban a főorvosnő azt mondta, hogy tulajdonképpen egy 70-80 éves szervezettel van dolga. Tehát, hogy jó, majdnem 30 évet öregített a saját szervezetén. Úgyhogy ezért ez nem kicsit rongálódott. És lehet, hogy mindez, mondjuk, most hangosan gondolkozom, ha szabad, hogy ő nagyon sok ember kedvence volt. Hosszú Igen. ideig színpadon állt, rengetegen imádták, kedvelték, és mindig volt egy nagy felső hullám, hogy őrült nagy imádás, mondjuk én most így mondom, és aztán lehet, hogy az ember hazamegy, csend. Aztán nagy imádás, hazamegy, csend, és aztán lehet, hogy mondjuk voltak olyan évek, amikor csendesebb volt már a mindennapok, Igen. és csendesebbek, és lehet, hogy például az egy kicsit kiváltotta azt, hogy akkor legyen valami olyasfajta, idézőjelesen mondom, mámor, mint korábban volt a nagy imádat mámora, most is egy kis mámor. Igen, valószínűleg erről van szó. Ő egy nagyon, nagyon társaságkedvelő ember volt, egy nagyon szórakoztató ember, akinek állandóan elő kellett adni, mert ez volt a lételeme, hogy ő nevettessen, hogy sztorikat meséljen, be nem állt a szája, soha nem volt sehol maradása, tehát mondjuk elmondott 2 történetet valahol, és már már menni kell, és már dobolt mindenen, és járt mindene, és már ment a következő helyre szórakoztatni. Ő egy ilyen légiesen könnyed ember volt, aki elillant, és mindig mozgásban volt, és mindig járt a szája, és minden információ így áramlott rajta. Úgyhogy igen, neki ez volt szerintem, ez nagyon hiányzott. És mondtad, hogy elillant mindig, hát lényegében, ha tovább mondhatom így, hogy utána is elillant ő, és aztán most ilyen, nem is tudom, furán gondolkozva mondom, hogy megjelenik most is itt közöttünk gondolatainkban, megjelenik még más emberek között is ugyanúgy.
Igen, az nagyon nagy öröm látni, hogy még mindig nagyon-nagyon sokan gondolnak rá, és mindig nagyon-nagyon szeretik. Május 29-én volt egy születésnapi emlékkoncert a MOM Kulturális Központban, és még a csilláron is lógtak, tehát tényleg nagyon-nagyon sokan voltak, és kicsit ilyen 80-as évek érzésem volt, amikor én kislány voltam, és a rajongók bevittek a koncertjére, és így szétnyílt a tömeg, mert mondták, hogy itt jön a Flipperöcsi kis húga, és így utaztam a rajongóknak a nyakában, és mindenki annyira boldog volt, és annyira önfeledten bulisztunk ott együtt, és akkor is ott volt, jelen volt, és nagyon nagy öröm látni, hogy ennyien szeretik. És mi a helyzet nálad? Mert igazából te is gondolom szereted a színpadot. Szereted? Nagyon szeretem. Az éltet? Az éltet, és ott egy teljesen másik arcomat élem meg. Na tessék. Egyébként nem tudom, hogy mennyire hiszel, vagy hogy a kedves nézők, hallgatók, rádióhallgatók mennyire hisznek az asztrológiában, de én a 12 állatövi jegyben úgy hiszek, mint ahogy a pszichológiában is vannak személyiségtípusok. És az öcsi egy ikrek személyiségtípussal rendelkezett, egy ikrek ember volt, és ez az ikrekség, ez bennem is megvan. Mondjuk igaz, hogy nekem az aszcendens szintjén, de tehát, én a hétköznapokban egy iszonyatosan visszahúzódó, szemlélődő ember vagyok, és viszont a színpadon azt érzem, hogy ott meg megbolondulok, ott megőrülök, és ott egy teljesen másik arcomat tudom megélni, és ez annyira tölt, és nekem ez egy terápia is végül is. Hát azt nem hiszem, most két gondolat jut eszembe, az egyik csak, hogy mondtad, hogy asztrológia, igen. És régen te nagyon vallásos kislányként, nagylányként működtél, és tanultál, és templom, és ehhez képest milyen érdekes hallani, hogy asztrológia, igen. A kettő valahogy, mintha nem férne össze. Nagyon nem fér össze. Ezt is kibonthatjuk majd. De mégis még a másik gondolat, hogy azt mondod, hogy tölt a színpad, ez az egyik oldal. És ha nincs színpad, akkor pedig csendesség van. Most kérdezem szinte aggódva, hogy akkor, ha véletlenül olyan évek jönnek az életedben, amikor nincs színpad, akkor honnan lesz a töltekezés? Ez egy jó kérdés. Ezt még magam sem tudom, és nem is gondolkodtam ilyenen, mert csak abban tudok gondolkodni, hogy lesz színpad, és egyébként aki életében állt színpadon, az tudja, hogy én mondjuk soha semmilyen drogot nem próbáltam. Nem iszom alkoholt, pontosan az öcsi miatt, az öcsivel kapcsolatos tapasztalataim miatt, úgyhogy mégis talán lehet, hogy az én számból nem hiteles ez a hasonlat, de úgy tudom elképzelni, hogy a színpad az olyasmi lehet, mint a drog. Hogyha nincs, akkor tényleg elvonási tünetei vannak az embernek, és nem tudom, hogy honnan lehet azt megkapni máshonnan, mint a színpadról, vagy színpadtól, azt az élményt. Úgyhogy nem tudom, hogy mi lenne velem, hogyha nem lenne színpad. Hát lehet, hogy ezt nem is kell megtudni. Remélem, hogy még egy ideig nem. Igen, de valahogy én mégis el tudom képzelni azt is, hogy ha mégis azt dobja az élet, hogy most nincs, akkor lehet, hogy valami más nagyon jó dolgot dob az élet, és hosszú távon lehet, hogy úgy van meg az egyensúly, hogy mondjuk, nem tudom, mondjuk 15 év múlva 5 évig nincs színpad, de van helyette mondjuk ikreket szülsz mondjuk, és akkor lehet, hogy messzire mentem, hogy 15 év múlva, nem tudom. Egy kicsit, igen. Csak mondtam valami, és akkor micsoda csodálatos feladat, és utána ők felnőnek, megint ki kell valamit találni, megint jön a színpad, és akkor úgy hosszú távon így vagy egyensúlyban. Lehet, hogy nem. Igen, ez biztos, hogy mindig meg lehet találni. Tehát ugye nem véletlenül vannak a csendesebb időszakok. Nyilván, hogyha most ilyen 2 hetekről, tehát maximum 2 hétről beszélhetek, hogyha nincs színpad, és mondjuk az is inkább ilyen holt időszakokban, vagy téli időszakban, és azt mindig arra használom, hogy akkor másképp töltekezzek, tehát akkor kim vagyok nagyon sokat a természetben, nagyon szeretem, vagy akkor sokkal intenzívebben tudok a kisfiamra koncentrálni. Például, tehát
ilyen, hogy mondjuk unatkozni, tehát ez a szó mondjuk nem létezik a szótáramban, úgyhogy mindig el tudom magam azért foglalni, meg akkor például most fogom befejezni még csak a főiskolát, úgyhogy most volt az utolsó fél év, amikor vizsgázni kellett, úgyhogy a csendesebb időszakokat felhasználtam a tanulásra például. De mégiscsak szükséged van a szerre is, most így idézőjelesen mondom, a színpadra, hogy megkapd a dózist, és ha nincs meg, akkor meg kell kapni. Mert akkor ezt a kérdést még nem tudjuk, de lehet, hogy nem is kell megfejteni. Nagyon remélem, hogy ezt a kérdést nem. Hát akkor ezt a kérdést elengedtük. Oké. Hát most idáig jutottunk el, akkor igazából időpontokat például tudsz fejből mondani, hogy merre mentek most a nyáron zenekarral együtt? Ezt most így fejből nem tudom, de nagyon sok helyre minden hétvégén megyünk, és ugye én most 2 zenekarban is benne vagyok, úgymond az egyik ugye a saját zenekar, a Marotvik és a Nova Kultúr zenekar, a másik pedig az újonnan vagy újjá alakult Generál együttes, és a Generállal is megyünk a nyáron. Azt hiszem július 17-én leszünk Hegykőn, a Hegykő Fesztiválon, de a többi időpontot sajnos nem tudom fejből megmondani, viszont tényleg minden hétvégén megyünk, és folyamatosan járjuk az országot. Mind a 2 zenekarnak a Facebook oldalán mindig megtalálható. Igen. Hol és mikor? Igen, mindig. És te is megtalálható vagy ott is. Igen, több formában is. Az egyik a Nova Kultúr zenekaros, a másik a saját Marotvik is oldalam, és van egy privát oldalam is. Úgyhogy igyekszem mindenféle fórumon tartani a kapcsolatot az érdeklődőkkel. Hát örülök, és köszönöm a mai mosolyokat. Hát én is nagyon szépen köszönöm a meghívást. Gondolatokat, örülök. Én is, köszönöm. És találkozzunk legközelebb is. A helyszínt biztosította a Budapesti Étterem. Alterába Fesztivál Körmend. Műsorunkat támogatta a Füzéri Várgondnokság. További információ www.füzérvár.hu. Head Energy Drink Magyarország Kft. head.hu